Tessék. Csak hogy vágjátok, miről beszélek. Na mi a helyzet? Indulunk meg. Na igyed a sört, igyed a sört, igyed a Szűk sört. parti lesz. 20 óra. 20 bisz. Jön ki a hab, jön ki a hab. Ah, Szóval, hogy vegyek én? Hogy kell? Ja, plusz, zoomon. ja. Plusz. Plusz. Mínusz. Jó estét kívánok. Jegyeket, billeteket. Nincs jegyem, Miért nincs? mert úgy érzem, hogy utazhatok ingyen. Nem utazhat ingyen. Akkor jó. Repülni csak társan lehet. Mi? Repülni csak társan lehet, soha nem lehet egyedül repülni. Mi van? Mi van? Mi van? Nem? Nem ja, az merülni. Ja. Ezek a búvárok. Ja. Jó, az a vénységi mámor ott is van, nem? Van. Van valami. Lesz. Hasizom, már egy feszítés. Várjál, zoom. Nekem kell levetlen. Nem, na, Léci. Csak a csajok miatt. Csajok, figyelj! Na? Ó, szép volt, szép volt. Hagyjál végig. Ez az. Na, Ez az. akkor most vedd le a nadrágot. Casting! Mindjárt kiderül a csaj. Melyiket akarod a Legyen végkéző? beszépen! Várj! Kucsics közben. Biztos, hogy nem. De látom, hogy benne vagy. Igen. Látom az arcodon. Magadba eldöntötted. Na, megyünk, vagy mi lesz? Megmegyünk? Várjál, bedurrant a vállam, visszaadom. Bemúgott. Na, akkor ja.